Sziasztok! Sziasztok! Ez itt újra a Minecraft, de nem is már a GTA San Andreas megint. És újra itt vannak a többiek, mert 5 másodperccel kezdtem utána a videónak. De ez már egyébként a harmadik rész. Ez még Úgy csak... éve már a Szent ház. Hát nem, mivel azt abba hagytam, mivel... Ja igen, Szent szobor nem lesz, szóval Szent szokás. házban mostantól, igen. Jön a Szent házam, Szent hogy húzis. hülye. De nem beszéljünk csúnyán. Egyébként, ja, de neki tényleg a cukornál, nem akar neki könyvesport csinálni. Éppen ez az könyv, az És egyébként van baltán, de mindegy. tudom. És most... Hát látod, milyen nagy gondokban van a házépítésre? Ez lesz a házad egyébként? Aha. Nem, Alex, Csinálj, mint a zsebben. nem, Alex, ez díszház lesz. Egyébként miért nem ugrasz le arabból? Mondjuk beledögleni, de... Hát mondjuk bele... Na jó van. Közösségi gyerekekre ne újjon könyv. Beleugrik a vízbe mondjuk. Ja, akkor a közösség. Ja, mondjuk igaz, közösség, nem közösség van, Közösség. Megijed, hogy jaj, mi történik ebből a hülye gyerekkel, beugrik a vízbe. Ja, igen. Egyébként ezt szerintem le kéne vágni ott azt a videót. Ja, majd lemetszem, de nem vagyok fodrász. Minek mentél le? Egyébként kéne bányásznod követ. Tudom, azért megyek. De nem kell Szóval... csak nem akarod csinálni. Így, De amúgy is van már botot, te? Van Nem botom? van? tudom. Az de nem. Baltával át kell gyorsabban egy picit. Most mit csinálsz? Így. És Azt akkor... játszol. Nincs Skinner, levágom a hajamat, levágom a hajamat. Hát tudod, ez ilyen erkófecós tud. Örkógöt! Egyébként ajánljuk, hogy nézze meg a Szent Szobor, Szett. Szent Szobor 1-et, mert egyébként nem lesz 2, csak nem Ja, nem lesz 2, de... Amit zsidognak az időutazó. Megcsinálsz az első 2 részt, aztán elkavart. nézd meg a 3 is volt, te Szedjük a hülye. Nem volt 3. De hát visszajutottak. Az időutazóba visszajutottak. Igaz, hogy nincs már 3, Alex. Visszajutottak azzal mondtam, hogy van. azt hiszem, Volt. De már nincs. Jó van, na várjunk azért. Elkavarta a cuccost. nem, menj már, szedjék kakaóba út. Nem szedek kakaóbabot, csak betoszom a disznót. Van kakaóban. Na jó, nem Ott tudom. van a párda, hülye. Ja. Jó, valahol közel itt a házam közelébe. Na nem mondod. De nem hoztál sárkányt, de igen nézd. De Crafton sok év. Jó, hogy Crafton téved. De Crafton téved. Magyar téved. Craftaton. Kraftoltam tablet. Mi van, te is csiga lépcsőt csinálsz? Hát én úgy szeretem. Hova lépcsőtem? Ez se félreérthető, én úgy szeretem. Én úgy szeretem. Gumi nélkül. Úgy szeretem. Na jó van, áll. Egyébként nem kéne a videóba jönni. Amúgy igen, szóval, nagyon. Menjél ki, ha nem tudsz szarni. Tiszteld a másikat. Csákánynőtő a földön, figyelj már. Én is néha azt szoktam. A Döde is azt csinálja. Mert? De Csak hát hagyjuk azt, hogy a Tibi ez Fecó videója. Ja. Ki az a döde? Tibi keresztapja. Ki az a keresztapja? Ő a döde. A Didi keresztapja? Szerintem csinálhatsz is már időt kb. Nem? Na jó, nem? Ezt visszavontam azonnal. Szerintem még szedjék 2-t és csinálj kemencét, nem? Nem. Ilyesmi Tibi kell, nem tudom, nem kell még. Csákány, bányászni kell. Kölcsákány. Kell És Ajaxot akkor... bányászni. A jakszot? Ja, kéne. Ajax Amsterdam. Alexot. Nem Alexot, Ajaxot kell. De hülye. Ajax Amsterdam, azt adni? Sajt. Az finom a sajt. Like! Vas! Na, emberek, ha lássátok a videó, Lássátok te is, aztán nagyon magyar vagy. Látják. Ott is van vas. látjátok a videót és szeretitek a sajtot, akkor nyomjatok egy lájkot, mert én is szeretem. De kérlek. És kommentbe írjátok be, hogy milyen Vágj sajt. sima fár, meg vágj. Várjál, csinálj egy kőbaltát. Kommentbe, És megjön a nap. tudom, szóval megyek haza. Kommentbe írjátok le, hogy milyen sajtot szerettek. Melyik sajtot szeretitek? Kőbalta. Több van, akkor azt is. És... Ja, Szerintem a pasimogatást, mert Fecó nagyon szereti. Mi? Falsimogatás az Fecó. Ja, fasimogatás, az a kedvenc játékom. Jó a kedvenc játék? A fasimogatás. Fals. Ja, falsimogatás, ez És a valami. sajt, kőbe simogassuk a Ja, simogassát